Sziasztok gyerekek, én Bence vagyok a mai az ezért fogjuk csinálni a color switch-et, és abból is a jumpot, ezt előről kezdjük. Itt jumpolgatunk, ez a jump. Elnézést, hogy már régen csináltam videót, nem volt nálam a táblagép. Úgyhogy hát most 5 ilyet fogok csinálni. Nekem már nem, most ugye hát vendégeim jönnek. Hoppá. Jetlenkedek. Bocsánatot kérek. Feltúvom a készüléket töltőre. Számoltam, most már hányat kezdtük el, ez a harmadik szerintem, benne a harmadik szintjának a játéknak. Próbálok minél ügyesebb lenni. Nem bírok koncentrálni, de nagyon fáj a fejem is. És ugye azért csinálok most videót, mert régen volt. Ugye ez a negyedik. Szerintem ezek nagyon könnyű szintek. Egyébként itt van valami lány, de nem akarom belerakni a videóba. Úgyhogy elnézést kérek, hogy nem lehet hallani. Ugye kezd el menni a hangom, és ilyen itt tudok beszélni. Úgyhogy ennyi lett volna, ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornámra. Sziasztok!